Csongrád a 13. század közepéig a róla elnevezett vármegye és várispánság központja volt, ami jól mutatja kiemelkedő hadászati és igazgatási szerepét. Csongrád nevének első említése a garamszentbenedeki apátság alapító levelében maradt fenn, Czernigrádensium formában, jelentése szláv nyelven fekete vár, ami utal az egykor itt állt földvárra. 1241-ben a betörő tatárhadak valamikor a nyár folyamán feldúlták Csongrádot és környékét, elpusztítva a földvárat és kiirtva a lakosság nagy részét. Ekkor került elrejtésre a mintegy 220 ezüstpénzt tartalmazó faragó-tanyai éremlelet. A vármegye központ Szegedre került át. Írott források szerint 1444-ben hatalmas, pusztító erejű földrengés rázta meg Csongrádot és vidékét. Feltevések szerint a földvár maradványai ekkor omlottak a Tiszába.